Tesó, fehérje! Fehérje! Jelenleg itt van előttünk egy csomó furcsa étel. És a mai nap ezeket fogjuk megkóstolni közösen. Úgyhogy hát nézzük is. Legelsőnek ezzel a... Tesó, ez ami nem is tudom mi. Macsás perec, chips. Get! Tesó, már nagyon izzadok. Geci, de szarszaga. Nem, látszik, nem pont így képzeltem. Tesó, nem. Cheers! 3, 2, 1. Az amúgy miért jó, bazd meg. That shit is crazy. De már van egy ilyen fura utóíze. Igen, amikor lenyed, az nem kéne. Na, ennyi volt, kis basztunk erre 1000 pointot, hogy megegyünk 4 darabot. Ezt egy ilyen 3-ra értékel. Ha nem lenne, az utóíz 4 lenne, de itt csak 3. Következő az úgynevezett uborkás ázsiai Lay's chips. Hen! Jó, ebben mennyi levegő van? Látszik, vettünk ez akkor levegőt, de valamiért adtak mellé egy chipset. És neked olajos a belső. Mi ez? Mutáns, bazd. Cheers! Cheers! Fúj, geci! Ilyet ne vegyetek, az egy, bazd meg, ez nagyon rossz. De csak az egyet sem, 0,5 geci. Srácok, most fogjuk megkóstolni a cici. De amúgy ez az a baj, hogy milyen meleg vagyok, ezt hogy kóstoljuk meg. Tesó, hát még itt van. Mi? Tesó, jó illata van? Egyen meg. Tesó, de tisztám a Olyan cici. illata van, mint a cicinek, mint a nem? cicinek. Ha? Mi a milyen édes. Hát nem tudom, tesó, hát azért ez nagyon fura. Ez rendesen jó, de nem is édes, azt hittem édes az, de nincsen íze. Tudom, nekem ez egy 3, ez amúgy nem rossz, nem És rossz. nekem 2. Következő termék ilyen kis mókus hereg vagy, nem tudom, nem sértőszeg, lehet csak egyet eszek meg belőle. De ebből ez folyik. Mi azt tesó, nem tetszik, vagy mi van? Gedi! Tesó, helna! No! Ki a faszom eszi meg? Akarok találkozni azzal az ember, aki ezt kitalált, és azzal, aki ezt megeszi. Valami italt hoz. Ebben mi nincs? Ez úgy fel van turbózva. Nem néz ki rosszul, chat. Ha ez is szar lesz, én megölöm magam. Tényleg. Na végre jó az illata, jó! Geci, hogy issza? Tudtam, hogy erre számíthatok. Ez, tesó, ez egy 4. 4. Nyugi van, bazd meg. Hülye vagy, b***meg! Te megetted a répát! Látszik, ez egy ilyen csokis szivacs, vagy ez nem tudom mi. Ezt úgy képzeljétek el, hogy mióta megvettük ezt a boltba, azóta igazából percenként izzadsz rá. Tesó, már nagyon melegen. Vagy szagoljon meg. Ezt nem csak műanyag szaga van. De hoztam. Mi az, bazd meg, azzal vágjáljuk el a körmét. Add ide! De jó! Srácok, ez mi a tök? Ez mosogató szivacs. Te meleg vagy? Én nem vagyok meleg. Úgy az lehet, hogy tényleg szivacs. És nem is kaja. Miért ilyen gyengéden? Gyakorlatilag nincs íze, bazd meg, és ez a csokis, és akkor az elprás meg a macsás milyen ízű? Srácok, 0 íze van. Csak azért, mert ára a faszom adok rá egy 2-t. 1,5. Következő termékünk kókuszital. Ez a másik, amire egész végig vertem. Ha ebbe csalódok, tényleg megölöm magam. És ez csak jó lesz amúgy, nem? Mélyebbre. Gyakorlatilag kókusz. Ne igyad. De tesó, de mi a geci, mert semmi íze nincs. Fúj. Tesó, ez mi a Te is itt érzed? Fúj, tesó! Már 4000 forintnyit felmutatunk, az bazd mindegy hót geci szar volt. Geci, nem tudom fizetni a lakbért. És már csak a hernyóba bízom, abban nem csalódhatok. Srácok, egyébként tényleg ezt nem mondtuk, a videó végén fogunk enni hernyót. Egy koreai barátom egyenesen Koreából hozta a repülőn, meg minden keresztül csak odaadja nekem. Srácok, a következő dolog, amit meg fogunk kóstolni, ez tesó, ez nem tudom mi a tökön, mi kúszkálnak benne. Tesó, nem akarod? Eddig ami nem tudom mi volt a legjobb, mert minden egy szar Az volt. az egy ital. Itt ezt bele kell szúrni. Tesó, ez boba. Ez Azt mi? fel kell húzni, te pöcs, ott a foggantyú. Ott a foggantyú! Foggantyú! Geci, miért ilyen nehéz mindent kibontani ebbe a szarországba? Tesó, hagyd szúrjam bele. Tesó, ráfolyt a kezemre, és érzem, hogy épülök le. Mi a geci van? Ez egy ilyen barackos zseléital. Ez kurva szarul néz ki. Tesó, majd fej. De Geci! Kiselyem, bazd meg. Ez nagyon rossz, tesó. Ez egy 3. Ez még a jobb kategóriába tartozik, de mondjuk nem tudom miért úszkálnak benne békapeték. Geci. Szöllős rágót fogunk kipróbálni. Ez olyan olcsó volt, ez azt hiszem 150 forint volt, tesó. Tesó, akkor az a baj, félek. Na srácok, amúgy már bontom ki. Ez ilyen ez rágó szerintem. Megkóstolom. Ez az, gyere, ülj rá az arcomra. Ezt megfontottam, gyere, ülj rá az arcomra. Az már rám fért, bazd meg! Tesó,
Ez egyre rosszabb. Adok neki egy 4-et. Olyan 4, nem olyan 4 az jó. Amíg itt a haver emészti a cuccost, eddig hoztam egy japán műfat. Ez amúgy megfogom, és ilyen kemény, de zselés, meg folyékony, ez nem tudom, rajta van, hogy 40 féle rákot kapsz tőle. Ez is zselé. De so hagyjál már a zselékkel, mi a geci van? Tudod, hogy a japánok ezeket dugdossák magukba. Az kellett, azért ki kellett folyni, hogy egyem meg. Amúgy nem rossz. Ugyanolyan szaga, mint az elmúlt 20 cuccnak. Amúgy esküszöm, ez még egy jobb kategória, tesó. Amúgy, na rákos lettem, álltak a és nekem ez egy 5. És ez jó volt. 3,5 tesó, szerintem elég. Na, szavaztok egy kis box. Srácok, a következő az valami szó, vagy ez nem és ez mieggetsz, nem tudom kinyitni. Na lássuk, mi lesz ebben. Na srácok, Ebből ilyen bogyók vannak? Bogyók vannak? nem tudom, elég fura, tesó, olyan ilyen alkohol szaga van. Nem akarom! Bontani. Szottyat, mókushere. Most gondolod, egyesével ki kéne hámozni őket, vagy mi? Tesó, végre valami, aminek jó íze van. Mi a tököm? Ennek van jó íze? Az ázott bika töknek. Én 5-re értékelném ezeket a herettököket, tesó, Sok szintúj, mert ez bevallom jó. Ez jó Ez vagy? az utolsó előtti termékünk, buldakos ilyen tészta formájú chips. Mert tudjátok, hogy ez ilyen rámen, de találtunk belőle chipset. Igen. Elvileg forró csirke ízű. Ezt kinyitottam, az benne van egy egész csirke. Azítottam. Bassza meg a Jaj! ugyanolyan szaga van, mint a buldaknak. Félek a kurva csíp. Ez egy olyan chips, amit ennék 2016-ban Xbox 360 előtt. Ezt tudja a labdát, basszod! Ez kurva jó. Tesó, az... Adj meg! Na jó, most elég a jóból, ugyanis az utolsó úgynevezett konzerves hernyó. Gondolom valami szószba úszik, ide érzem. Hát tesó, Geci a szaga, basszod! Geci, mint valami bomba robbanna, mi a geci van? Fúj, de büdös! Na, ennyit tudok megmutatni, mert amúgy kiadlik az egész, de valamennyire látjátok, hogy ott úszik benne, lenne fókusz. édes faszom, szagolj bele közelről. Ezek mindenképpen iratkozzatok fel, mert hát lehet, hogy akkor több ilyet tudunk csinálni, de akkor ez... Amúgy nem. És miért nézel farkaszomat egy hernyóbába? Mert geci úgy néz ki, mint egy alien, vagy ez mi a És geci? ez egy sejem hernyó. Ja, akkor mondjál meg ezt. Amúgy azt mondta azért, hogy van fullánk, szóval vigyázz. Tesó, fehérje! Tesó! Hajrá! Tesó, ahogy szétharapod itt ezt a potró részét, hogy nem tudom meg geci, tesó, Tesó, fogd be, geci. kifolyik belőle valami geci, és 3, 2, 1. Mehet. Geci, ne hallom, hogy hányattak, Jó volt? Mi a genybaszom volt ez, bazd meg, és a koreai barátom ezt teszi, League of Legends-ezés közben, vagy mi? Mert tesó, szerintem... Vidd a faszomba innen, vidd a faszomba! Tehát, hogy bevettés, amúgy nem volt annyira... Nem, tesó, kemény volt, roppant ez a... Na, srácok, itt van ez az utolsó. A avokádós sajtos Doritos. Ennek jó illata van, ilyen sajt. Nem, tesó, nem, ez undorító. Ilyen zöld, geci, mint a gincsfat. Amúgy? Akkor azt meg is álltad, mert fúj, bazd meg, eznek adok egy egyet. Tesó, 5, ez kurva jó. Hagyja vulkán öltetből, hol van? Ha üres meg a... Vidd a fasz! Gyakorlatilag ez jó, meg az a geci zselés, ennyi. Szerintem ez a legfinomabb. Utána jön az avokádós, ez kurva jó. Hey! Utána jön a vulkáni, ez a 4 a kedvencem. Ez így vitte a primát, még eszek is ilyet, geci, de jó volt. De nem ezt a fasz. Ja nem, mondjuk ez a negyedik, és az első az a szopózselé. Neki ez Ez az első, ez nagyon Ez jó az volt. első. Ez jó volt. Tiszteltem a videót. De én annyira nem, bazd meg.